Sziasztok! Most rankolni fogunk. Sziasztok! Battle A Royale-ba. videóban Krisznek a cél dia 1, nekem dia 2. Pontosan. Én nagyon remélem sikerülni fog. Szerintem sikerülni fog amúgy, mert Szerintem egyre is. jobbak vagyunk. Talán pont elérek. Úgy lehet Nagyon elérek. sokan mennek, tesi. Nem látok egy embert látok. Itt van a gyerek, a tetőn, háztetőn. Jó, de megöltem. Háztetőn itt egy gyerek. Na, nem tudom látni, de meg nem Megöltem. haj már. Megöltem, nyugi. Jó. És azt miért kell kiukasztanod? Azt nem lyukasztott, te lyukasztottad ki, öcsi. Én nem voltam ott se, hogy kiukaszt. Itt van még. Itt van. Le kéne túrni úgy közel. Jó, nem. De rebootol a kis kutya. Ah, hátból lőnek. Arra Na, hogy felé, meg nem tudom kívül, honnan. ki. Ott van. Olyan rám. Ott van, látom. Ja, hát ez buildálni akar, köszönöm. Az lazán eltalálta semmiből. Egyem ki Oh, szívé. itt a gyerek kempelt! Én meghalok, tesi, ez nem jó. Kiszedem a falat a tetőn. Én sem fogok halni. Egy Nem tetőn tudom látni a elmenekülök. HP-mat. Nem tudom mi van. Hátba fognak lőni. Jó, valaki, van itt, két dó van itt. Tessék, Nem, ezért nem. nagyon kell. Egy dó. Kettő van itt. Egy dó, a másik az menekül. Ne! Jó, de A gyerek! Nagyon lós, jó. kéne sati amúgy, mennyi sati amúgy van? Kevés? Aha. Jó, akkor nem szóltam. Nem a legtöbb, így mondom inkább. Itt egy gyerek. Akartam mondani, hogy lépked. Hátulról is lőttek. Ott a kocsinál, kempel. Tudd le a kocsit, 24, tudd le a 49. kocsit, akkor azt hiszik, hogy misszeljük. 49, nincs shieldje. Én a kocsit tudom, akkor azt hiszik, hogy misszeljük őket, azt akkor felrobbannak majd. 55%-ra mentem föl. Ott van, Annyi. 79%, még 21 kell. Honnan? Ez De hogy két oldalról lőttek, ne hajj meg. Elfogyott a matim. Ja, Hagytak itt valamit? Várjál? Ó, Nek- modbench. Kettőször rossz ípje van. What do you mean by that? Ípje. Teszek Szó már ípje. erre az ére, egy szkópot erre. Ebben ritka amúgy, hogy kapjon. Hát, lehet ketten vannak, nem Az tudom, ott van fut. gyerek. 116. Nok, szép. Ó, szép shot volt ahhoz képest, hogy Az loggoltam. nagyon gyönyörű volt, az nagyon gyönyörű volt. Csapattársa. Tiéd lehet a mitik. Oda a csapattársa. Merről lő. Au! Oda fötre, Ott van onnan fötre. fent. Gyere be ide mögé, gyere be Nem, mögé. innen nem bír kijönni, de azt a snipert elhozom, tesi. Nekem kéne egy sniper, amivel bírom lőni. Ezt el kellett hoznom, ha jól látom, ez 8-szoros szkóppal van. 8-szoros, nem PUBG vagyok, 4-szeres. Nem. Tesi, ezt odaadom neked. Gyere, itt van egy sniper nálam. 24, Tesi, shield. itt egy sniper, itt egy sniper. Jó szkópja van. Kedvencem. Hey, that's pretty good. 90 be, azaz. Csak onnan a kötő. Aha. Miért nem szólsz, hogy nincs shieldet, te tonyás ezt? De, Ja. meg tölt. Figyelj, hátból is lőhettek, mert itt vagyunk a izéhez, én egy városban vagyunk. Te gyerek. Ez úgy Arra jó fogsz high ground szépen. spot. Hú, de koncsol. Pont újra kellett töltsek. Jó, legalább van ammo amúgy sniperba. Kis bokortrükk. A A bokorba fasz. van, úgyhogy vigyázz. Nem, ott van. Bokorba van. Gyere, kim van, hú de hülyén állt be a bokorba. Nem látszik a gyerek. Nem bírom eltalálni pedig. Hát. Ketten leestek a... 116. Hol van? Ott van lent. Nem kapja a hitet, hát? Ja. Ez nagyon fos ez az jár. Nincsen jó, ez Rá, nagyon most fos. komoly ránk akarja. Vigyázz, itt van mögöttünk a gyerek. Ja, hogy onnan jött akkor az a footstep. Ne! Mert akkor rámegyek inkább erre az Eminemre. 18. Hogy van még HP, jó? Jó, meghalt az Eminem. És elmenekül, hol van? Ennyi a másik, menekül. Hol van? Én beboxolom magam. Jó, ott a gyerek lent. 30. Nem megyek rá szerintem. Ott van, fönt a levegőben. Arra fel, hogy mutassam. Ott snipe-olnak. Ott vannak. Leváltott a izémről. Jelöd, gyereket kilövöm alulról. Itt lent van alattunk. Tört. Biztos tört. Ja, kéne keresni egy, hát hogy mondjam, egy high groundot, ami jobb. Itt egy bokor. Az jó lesz ide.
De van bokor, ami magasabban van. Menjünk ahhoz a bokorhoz, érted? Ma az több mindent látsz. Meg hát érted, az Vagy közel csak van. high ground, de az veszélyes, ugye HG. Full steppek, ott a gyerek. Nem kapta. Ott van. Tudom. 29. Tört. 20. 25. Nem kapta a hitet, izé Satival. Jó. Szép. Nem kapta meg a hitet Satival. Mögöttünk. Tudom, ez a Ó, csapat. mert hitet elhasználom. Jó, használd. Így Itt van, egy, itt egy ilyen. Hol volt a gyerek, aki lőtt, honnan lőhetett? van nálam 3 medkit, hülye vagy. Arra megy fight. Kinn a körön kívül. Ja nem, ott van a hasztetőn, onnan akar kilőni. A sniperja van. Itt fightolnak amúgy. Jó, várjál, megiszom ezt a Big Shield-et, még ott van egy, és azt is beiszom. Így ad felőlem. Hát ott a hilled minek? Hilled? Nem tudom. Jó, vagy, ez mennyivel jobb fegyver. Menjünk, Az a kettő gyorsan szerezzük meg a high groundot, mert hogyha megölik egymást, akkor ránk jönnek. Honnan lőttek? Valaki lőtt rám, tesi. Honnan? Nem tudom. Gyere le. Be vagyok boxolva, nyugi. Még biztonságban. Van Big Shield-ed? Nincsen, de hát felmegy a hillem kábel. Ott szembő. Onnan? Aha. Tesi. Hátulról, figyelj! Rajtam a gyerek! Kinok. Mindjárt. Mondjuk nem a Sati. Amúgy kölyök, abból kéne a soti. Abból onnan. Ballisztik shield-e fel is veszem egyúttal. Jó, és akkor azzal tudsz védeni. Addig nézelődök innen. És Megiszok. akkor addig... És akkor visszamenekülünk. És akkor tudunk kempen. Ez majdnem körbe is van. Ahol vagyunk. Hát, most oda eljutunk egyből. Gyere. Ó, de szar, hogy üzi out of range. Give me back. Thank you. There you go. Add már ide azt a medkitet, nekem van 2 az invenbe. 3 van nálam. Ja, akkor egyet elveszek. És akkor 2-ket így. Igen. Nem, Hát van egy 3 3 darab mini még. Te úgy miért nem jelöli easy-t ott valamiért? Bár nem is jó van. Nem, csak akkor megyek, hogyha beizélt. Jó, megyek. Kell egy Kell egy Sati, egy jobb. Ja. Ha van ott Sati, sipi, topi, mine. Jó, És az van. amókat ne szedd már fő, Nem kérlek. vettem fel, csak egyet. Jó, hát figyelj, a miniket elhozom. Az mi? Mi? Hát ezek szarok. Ez sok semmi jó. Ó. Megülled. Passzomat. Menj ki a boxomból! Azt ki... Addig nem bírok kijönni. Hátul van egy lyuk, nem bírtam kimenni rajta. Nagyon túrnak. Ez egy duó, tesi. Fú, csak... Baszatom. Hol a gyerek? Csak Jö. lássam meg. Nem kapta? Hol van? Nem kapta? Nem kapta? 51, hedibe. Ezek a medálosok. Tört. Nem kapta. Mindkettő tört, Ja nem, mindkettő tört, pont újra kell mindkettő tört. töltsek. Mindkettő tört. Ezek medálosok, tesi. Nem baj, megöljük őket, hát akkor plusz egy medál. Nem ér rájuk. Nem, csak az egyikre jöttem. Csak nem látom hol. Hol a van. másik? Hol a másik? Lekempeltem a mögöttük lévő bogorba, ide lekempelek. Hát én akkor rájuk is megyek. Itt vannak? Ez Valahol. alatt? Itt fut. Nem Gyere. menekülsz el. Itt menekül, grapple blade-del. Nem tudom hova lett. Ott van. Zsará. Ott van mind a kettő. Várjál, azzal nem számolt, hogy 2. Ahol... Ne, ezt a elcsesztem. Tört. Megint. 42. Pont ez a medálos. Fut, nagyon fut. Hátulról lőnek engem, meghalok. Ne! Honnan túr? Egyszer is hagyom a buzi csoportot. Hát ezt nem hiszem el. Honnan? Pont ilyenkor. Faszomat! Úgy hát akkor, srácok, köszönjük azoknak, akik végignézték. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Találkozunk a következő videóban. Addig is úgy legyetek. Sziasztok! Sziasztok. Csúcsúcsúi!